Sok szeretettel köszöntöm a Fehérvár Televízió nézőit. Nagyon örülök, hogy velünk vannak. Higgyék el, jól fogják érezni magukat, hiszen igen, színes egyéniséget, egy nagyon kedves vendéget hívtunk a mai napon. Sok szeretettel köszöntöm a stúdióban dr. Görög István ezredest. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én köszönöm a lehetőséget. Nagyon sokat hallhatnak, láthatnak és olvashatnak rólad és munkásságodról a székesfehérváriak és a fehér megyeiek, hiszen mind a katonai emlékpark Pákhoz, azaz a KEMP ügyvezetője, vagy akár csak a Honvédség és Társadalom Baráti Kör székesfehérvári szervezetének elnök helyettese, nagyon sok feladatot látsz el, amely a nagy érdemű előtt zajlik valójában, de kevesebben tudják, hogy tulajdonképpen hol is nőttél fel, és hogy is lettél katona. Azért érdekes számomra ez a beszélgetés, mert mindig úgy vagyok vele, hogy érdekel, hogy valakit hogy visz egy különleges pályára az útja, viszont hogyha visszagondolok arra az időre, amikor mi még gyerekek voltunk, akkor a kisfiúk java a katonát, vagy a rendőrt, vagy a mozdonyvezetőt felsorolta. Nálad is ekkor indult, mert te is úgy nőttél fel, hogy amikor elkezdtél beszélni, akkor közölted, hogy katona akarok lenni, vagy ez később alakult ki? Én székesfehérvári gyereknek tartom magam, 1957-től itt lakunk, 1956-ban születtem, de ténylegesen már itt ringatták bölcsőmet. Bocsánat, itt azért állok meg, mert kollégák biztos meg fogják mutatni, hogy ráadásul hajasbabának születtél. Ez valóban így van, és ráadásul fekete volt a hajam, aztán lett bőle hullámos hajtincsű gyermek, és hát, mint akkoriban valószínű, a többségnél a nagymama egy-egy tincset el is tett, és én örököltettem, úgyhogy ennek megvan az első hajam is. Mi hárman vagyunk testvérek, Istennek hála, mind a hárman jó erőben 60 fölött vagyunk már, és itt végeztünk Székesfehérváron a Béketéri Általános Iskolába, és én 1960-as évek elején helyezték Székesfehérvárra a hadseregtörzset. Amikor ez megjelent, vele együtt jött a család, vagy jöttek a katona gyerekek, és a katona gyerekek fel is töltötték a még hiányzó padokat a Béketéri Általános Iskolába. Hozzánk is, a mi osztályunkba is nagyon sokan érkeztek. Természetesen én búrtelepi gyerekként, hát akkor őben még erősen a háború nyomait viselte az a terület. Sokat játszottunk, sokat katonáskodtunk, sokat viaskodtunk a másik utca gyerekeikkel, csatát vívtunk, és sok minden egyéb, amit rosszaságot lehet, ha úgy tetszik. Ma ilyet csinálnának a gyerekek, valószínű, hogy csúnyát mondanának a szülők, de akkor valahogy jól tűrték. Egy biztos, hogy ezek a katona gyerekek új lakásba költöztek, és sok minden valószínűen nekem olyan pozitívan jelent meg. Járhattunk hozzájuk játszani, és én nagyon tisztán, világosan emlékszem Cétényi Kálmán bácsira, aki akkor az én Kálmán osztálytársamnak, kifiú barátomnak volt az édesapja, és hát aki leült velünk beszélgetni, meg játszani. Tehát nem tudom, olyan élmények voltak, ami egy kicsit a katonassághoz közel vitt. Ezt követően én a Vasvári Pál gimnáziumba, szakközépiskolába járhattam, erősáramú villamos szerelőnek készültem. Engem nagyon érdekelt a fúrás, faragás és mindenféle technikai dolog. Az apám is elektromérnök volt, és ennek megfelelően valahogy ez úgy természetes volt, hogy mindent, én 7-8 éves koromban nagyon jól tudtam már forrasztani, és szerettem természetesen mindenféle rádiókat, később rádióamatőr voltam, rókavadász, ez egy ilyen rádióiránymérő lehettem, és nagyon sok minden olyan foglalatosság volt, ami, hogyha úgy tetszik, inkább a technikai pálya iránt predesztinált, vagy oda sodort volna. De hát találkoztam a vasvári híres tanárcsapatával, és hát én nem nagyon mély hatást gyakoroltak Román Károly, nagyon-nagyon szerettem Sobor Antalt, aki magyar tanárom volt. Én akkor bele is keveredtem az ifjúsági mozgalomba, akkor nagy kiszélet volt a Vasváriba,
És hát nem tudom, azt hiszem, hogy a szervezési tevékenységbe is láttak bennem valamit, és hát akkori ilyen ifjúsági összekötő tanár, vagy valami hasonló néven futott Román Károly tanár úr, aki éppen akkor igazgató helyettes volt, de ezért is felelt, és hát ennek lett az az eredménye, hogy nagyon sokat beszélgettünk külön is. Negyedik osztályos voltam, amikor mindenkitől megkérdezte, hogy minek készül, mit szeretne tenni, és én elmondtam neki, hogy én még tanástalan vagyok, és akkor mondogatta, hogy hát én benned két dolgot látok, vagy pap leszel, vagy katonatiszt, és hát az utóbbi lettem végül, és ennek a meséje egy kicsit hosszabb, de összességében valóban találkoztam katonákkal, vonzott is, hogyha úgy tetszik ez a pálya, hiszen pozitívként jelent meg, és hát ezt követően pedig, amikor az általam nagy tanárnak tartott személyiség is megerősítette, hogy ez egy jó dolog, akkor felvállaltam ezt a dolgot. Nem volt riasztó 18 évesen az egyenruha? Hát én 18 évesen még szerintem nem voltam egy érett ember, mert sok minden dolog miatt volt ez, ilyen kicsit későn érő típus vagyok. Én az első évben a katonaságnál is majdnem 10 centit nőttem, és azért lecserélték a teljes ruhakészletet, hogy valahogy kinézzek. Igen, és hát akkor elértem már majdnem a 174 centit, tehát, és 63 kilóval avattak, tehát amikor 22 éves lettem, akkor már 63 kilós voltam, úgyhogy egy délceg ifjú voltam. Mindettől függetlenül ezt, én a lövészpályára készültem, parancsnoki, és hát a szervezés készség okán gondolták ezt eredményesnek, és hát összességében a katonai főiskola se tudott fogást találni rajtam, jeles, kiváló eredménnyel fejeztem be a főiskolát, és hát ezt követően is lényegében lövészezredeknél szolgáltam, illetve annak a magasabb egységeinél. Én megmondom úgy, ahogy van, hogy az első perctől kezdve élveztem azt, amit csinálunk. Mindig megtaláltam benne azt a pontot, ahol valami hasznosat tudok tenni, és mindig valami többet tudok tenni, mint ami az elvárt. Ugyanúgy kerestem azt, hogy milyen módszerekkel lehet alkalmazni, hogy az sikeresebb legyen. Ugyanúgy kerestem azt, hogy hogyan tudok a saját katonáimnak valahogy segíteni, hogy jobban töltsék az időt, hogy jobban elviseljék azt a hadseregi életet, ami azért mondjuk meg úgy, ahogy van, hogy azért akkori fiatalságnak is azért ez egy nagyon szokatlan élethelyzet volt. De lehetett ezt, így mondom, hogy változatosan is csinálni, és elfogadhatóvá tenni. Látunk majd képeket arról, hogy jártál külföldön is. Milyen feladatokat végeztél kint? Hát a hadseregnek köszönhetően, elsősorban a rendszerváltást követően több külföldi feladatba is részt vettem. Elsősorban misszióban, pont 25 évvel ezelőtt volt, hogy megalakult a magyar műszaki kontingens, amely részt vett az I4S4 műveletekbe, délszláv válságot követő rendezésben. Ez egy több mint egy évig tartó feladat volt a számomra, és egy nagyon-nagyon sokat tanultam én is, de azt hiszem, hogy nagyon sokat próbáltam a környezetemben is segíteni. Ekkor még azért nem volt ez annyira kialakult formája, módszerei annak, hogy ott nagyobb tömegben hogy is zajlan maga a folyamat. Mi öt összességében 420-an voltunk, és én azt gondolom, hogy azon is tudtunk segíteni. Mindenképpen az is indítatást adott arra, hogy valahol egyszer egy békefenntartó emlékgyűjteményt kell létrehozni, hiszen a békefenntartás során is annyi emlék képződik, amiket valahogy be kéne mutatni, és elsősorban a polgári lakosság részére közvetíteni kell azt, hogy mit is csinálnak ott a katonák.
Akkoriban volt egy-egy film arról, hogy mi történik ott, valóban be lehetett mutatni nagyobb eseményeket, de hát azért hozzátartozik, hogy minden nap új esemény, és a mindennapok eseményei élik meg a katonák, ami azért nem olyan könnyű. Mögötte ott a család és sok minden egyéb olyan feladat, amivel, ha úgy tetszik, a publikum nem foglalkozik. Ezért is fontos volt az, hogy ezeket megörökítsük. Ezért nagyon sokat filmeztem, nagyon sok fotót készítettem a magukról, a katonák életéről, és ezt követően két könyvben is részt vehettem, ami ezt támasztotta alá. Milyen országokat érintett ez a munka? Hol jártál? Milyen országokban? Én alapvetően a délszláv térségben jártam, hát most már ezek ugye osztódtak. Ez a volt Jugoszlávia, akkor még így is hívták, volt Jugoszlávia területén, Horvátország, Bosznia-Hercegovina területén elsősorban ezen a részen szolgáltunk és tettünk 25 évvel ezelőtt. Aztán ezt követően részt vehettem különböző kiképzési feladatokba, tanulhattam, köztük tanulhattam Kanadába, ott elsősorban nyelvet tanultunk, de tanultuk azokat a kultúrákat, amik alapvetően ahhoz volt nagy szükség, hogy a NATO csatlakozásnál el tudjuk sajátítani azokat az elméleti alapokat, amik ahhoz szükségesek voltak, hogy ez ténylegesen sikeres lehessen. Hányat írtunk, amikor Kanadában voltál? Mikor volt az? Ez 2000-ben, ez is most már 20 éve volt. Egy nagyon számomra meghatározó élmény volt. Azért hatalmas nagy különbség ugye a délszláv országok után Kanada. Hát ez természetes, de Kanada egy számomra egy nagyon kedves nemzet. Nagyon sokféle nép lakja, hogyha így fogalmazunk. Én a francia oldalon voltam, angolt tanultunk, úgyhogy minden szempontból láttuk ezt a sok nemzetiségű, sok nyelvű országnak a működését, és ezt a mérhetetlen toleranciát, amivel maguk a népek ott éltek, és azt a rendet, amit saját maguknak elfogadtak és betartottak. Hát én először ott találkoztam az állampolgári tudatosságnak olyan szintjével, amit azt hiszem, hogy sokáig még se fogunk elsajátítani. Visszatérünk a munkásságodra, de közben elvesztettünk, azaz elhagytunk egy szálat, hiszen közben családod is lett. Igen, én 25 éves koromban, ezelőtt 40 évvel nősültem. November 15-én lesz, hogy Bálint Évával házasságra kötöttünk. Dr. Bálint Éva orvos, Nagykanizsán kezdtünk közösen, és utána ő Székesfehérváron tajáró betegellátásban, mint reumatológus főorvos elég sokáig tevékenykedett, éppen ezért februárjában a felső kórhatárral helyezték nyugállományba. És hát most elsősorban a lányunknak segít, és a lányom az unokánkat neveli. Azt hiszem, hogy nagy békességben élünk, és közösen tesszük a dolgunkat. Holott a családnak át kellett esni azokon az időszakokon, amikor te sokat utaztál, és nem tudtál együtt lenni velük? Hát összességében szerencsénk volt. Egyszer azért, mert azt hiszem, hogy a hosszú házasság titka is az, hogy azért bizonyos időszakonként jó messzire kell lenni. Másik az egy nagyon fontos, hogy ténylegesen a feleségem rendkívül sokat vállalt magára. Egyszer a gyereknevelésbe, kettő az, hogy tényleg a család tűzhely melegét azért teremtette meg. Én azon túl, hogy meg tudtuk valósítani azt, hogy Nagykanizsán kezdtünk, azt követően én letudtam még egy 2 éves zalaegerszegi beosztást, úgyhogy Kanizsán éltünk, majd ezt követően Fehérvárra kerültünk, ide már a család is ide költözött, és ezt követően lényegében 1984-től folyamatosan tudtam biztosítani, hogy a család az egy helyen volt,
Én pedig hát a szolgálati helyemnek megfelelően napi bejárással, vagy pedig hetente hazajárással oldottuk meg azt, hogy a családot nem kellett megemelni, és ők ténylegesen tudtak fejlődni. Hol fejezted be a szolgálatot, és mikor? Nagy örömömre az összhadérőnémi parancsnokság létrejöttét követően 2007-ben visszakerülhettem Székesfehérvárra, és itt 2012. január 2-án fejeztem be a szolgálatomat. Ezt követően pedig szolgálati nyugállományba végzem, mint nyugdíjas, végzem azt a tevékenységet, amit a bemutatásnál már volt kedves elmondani. Vannak olyan események, amikor még most is felveszed az egyenruhát, az milyen érzés? Hát én hosszú ideig, mint önkéntes műveleti tartalékos szolgáltam. Ez év februárjában, hogyha úgy tetszik, szereltek le. Most már a ruhámat is levették, hiszen felső korhatárral elértem, és ennek megfelelően továbbiakban ezt a szolgálatot így nem tettem be. Én nagyon szerettem ezt a szolgálatot is. Én voltam a gárdonjárási helyi védelmi bizottság honvédelmi alelnöke. Ebben a feladatomból eredően részt vettem a Dunai árvíz védekezésben, részt vettem több olyan szolgálati feladatban, amikbe addig nem, és ezért ezek mind kiegészítőleg nagyon, nagyon fontosak voltak, most így mondom, az én egyéni épülésem szempontjából is. Hát ma már csak a nyugállományú egyenruhámat vehetem fel, azaz különböző ünnepségeken kiöltözhetnék, de hát alapvetően megváltozott egy kicsit a testformám, és a nyugodtabb életnek köszönhetően azért most már feszes az egyenruha rajtam. Azt szokták mondani, hogy a katonát meg lehet ismerni akkor is, ha nincs rajta egyenruha, mert hogy a vérében van, és hogy otthon is, és mindenütt a katonás dolgokat szereti. Ennyire katona voltál? Ez nálad is megjelent? Vagy te tudtad különvenni a katonaságot a magánélettől? Én azt hiszem, hogy tehát a katonaság nem annyira különbözik a normál polgári léttől. Tehát az én családomban, az én emlékem szerint az én szüleim, a nagyszüleim mindegyiknek volt egy tartása. Ezt polgári tartásnak mondták, és meg is követelték ezt. Tehát azt, hogy egyenes tartásom legyen, én nekem egyenesebb tartásom volt a 18 éves koromban, mint azt követően, mert rám szóltak folyamatosan addig, és azt hiszem, hogy igen, minket még, vagy engem még úgy neveltek, hogy követelek tőled, mert tisztellek, és ez mindenre érvényes volt. A szóhasználatra, a rendrakásra, a saját személyemmel kapcsolatos igényességre, a hajzatomtól, a mindenre. Tehát ebből én úgy érzem, hogy katona vagy nem katona, ebbe az ember a saját magával kapcsolatosan legyen egy tartása. És tovább is adtad a gyermekednek? Én azt hiszem, hogy sikerült továbbadni, és én bízom benne, hogy ez az unokára is tovább fog menni. Emellett én ténylegesen egy olyan szempontból katonás voltam, de ez nem a katonassággal függ össze, hogy azért mindenkor a saját környezetemmel szemben is igényes voltam. Tehát ennek megfelelően tőlük is követelek mind a mai napig, és hittem szerint ezzel én nem teszek rosszat. Tehát ezt nem azért teszem, mert kötekedő vagyok, hanem azért, mert hogy úgy gondolom, hogy ez jár egyszer a környezetnek, és nagyon fontos a személyépülése szempontjából is. 25 évvel ezelőtt egy újabb fordulópont lehetett az életedben részt venni a Honvédség és Társadalombaráti Kör Székesfehérvári szervezetének megalakításában. Hát ez a szervezet valóban most 25 éve bontott zászlót, illetve Fehérváron. Egy évvel előtte Budapesten egy fehérvári tábornok Gyurica Béla és egy a nemzet tanárának nevezett Nemes Kürti István közös ötletére, hogy
hogy valami úton módon a társadalom számára közvetíteni kell azt, hogy a hadsereg értékek és érdekek, ezek a társadalommal nem ellentétesek. Ezért nagyon fontos, hogy ha úgy tetszik, beszélő viszonyba keveredjenek ismét. És a hadsereggel szembeni milyen vulgáris ellenállás próbálják egy kicsit oldani. Ez Fejvárra annyira nem volt jellemző, mint állítólagosan országosan. Én azért többségében Fejérváron szolgáltam, így és fejérvári gyerekként itt besimultam, otthon éreztem magam, tehát ezt annyira nem éreztem. De azt láttuk, hogy nagyon fontos, igenis, hogy a hadsereg az csak a társadalom támogatásával tud fejlődni, és az, hogy a hadseregi értékek a társadalom szempontjából is evidensek legyenek, és követendők legyenek, ehhez bizony folyamatosan az ifjúsággal kell beszélgetni, és beszélgetni kell a társadalommal. Azt hiszem, itt Fehérváron a 25 év alatt nagyon előre haladottan tudtunk tevékenykedni, és sikeresen. És ez elsősorban a vezetőknek volt köszönhető, úgy Gyurica Bélának, majd ezt követően nagyon nagy büszkeségünkre a város polgármestere vállalta fel, hogy élére áll ennek a tevékenységének, és így Varvas Özkéti, amiért 12 évet vitt végig, majd ezt követően Cserpalkovics András, szintén városunk első polgára, tartotta fontosnak, hogy ezt ő jegyezze, és ő, aki nem volt sosem katona, azt hiszem, hogy ahogy ő elmondja, ő is épült ebből a kapcsolatból. Most pedig Karsai Béla vezetésével végezzük ezt a tevékenységet. Hát ennek eredménye lett, ténylegesen a katonai emlékpark létrejötte, ami egy lehetőség, egy szintér arra, hogy találkozzon a polgár és a katona, vagy a katonai értékhalmaz. És nagyon büszkék vagyunk arra, hogy az is megélt már 10 évet, és egyre sikeresebben teszi azt a dolgát, amiért ezt az egészet 25 évvel ezelőtt két neves ember megálmodta. Mi apró kicsi munkával naponta pedig azt próbáljuk megvalósítani, hogy ez méltó legyen azokhoz a szellemi nagyságokhoz, akikről az előbb szóltam. Mondtad, hogy lövész voltál, hogyha most a kezedbe adnak egy fegyvert, akkor milyen eredménnyel tudnál lőni? Gyakorlod még? Gyakorlom. Én most léppuskával tudok lőni. Én büszke vagyok arra, hogy korábban is nagyon jól céloztam, jól lőttem, nem ijedtem meg ettől se a durranástól, se mástól. Tehát nagyon fontos az, hogy az ember úgy érzem, hogy azt a képességet, amit elsajátított, azt a készséget, azt készségszinten tudja folytatni. A katonai emlékparkban látható nyilván a régmúlt fegyvere, látható annak az időszaknak a fegyvere, amivel még te is dolgoztál, és ott van a jövő, ami már abszolút a legkorszerűbb fegyverek, sőt nem csak látható, hanem egy átalakított formája ki is próbálható. Mi a véleményed a fegyverek különbségéről? Sokan gondolják azt, hogy az egyéni katona korszaknak vége van. Ez nem így van. Nagyon nagy fontosságú az, hogy a katona nagyon képzett legyen. A jövő katonájának sokkal nagyobb fizikai, szellemi, pszichikai helytállást, állóképességet kell szereznie, és ténylegesen úgy van, hogy, és ez nem túlzó, hogy a legjobbakat várják katonának. És ez nem azért van, mert hogy ez egy szlogen, hanem az, hogy olyanoknak kell megfelelni a katonának, olyan képességeknek, olyan tudást kell szereznie, amit azt kell mondanom, hogy csak a legjobbak tudnak megszerezni és biztosítani. Ezek a modern fegyverek, amiket adott esetben most fognak beszerezni, vagy a beszerzése éppen folyamatban van, ezek már a 21. század. És azokból is az él fejlesztés, a high technika. És ennek a technikának a kezelése igenis nem csak szellemi képességet, hanem fizikai képességeket is követel. Tehát én azt gondolom, hogy
hogy igenis fontos az, hogy megnyerjük a legjobbakat ezeknek a csúcs fegyvereknek a kezelésére, és azt hiszem, hogy úgy is alakítják ki a hadsereget, hogy aki ezt válaszza, az nem fogja megbánni. Én magam is úgy gondolom, hogy nem bántam meg azt, hogy valamikor 1974-ben a honvédséget választottam, és ezt a pályát választottam. Én azt hiszem, hogy itt nagyon sok olyan tevékenységbe vehettem részt, amit sosem gondoltam, és ami kibontakoztatott engem is, és amit a végén ebbe az elmúlt 10 évben én is, most így mondom, nyugdíjasként a társadalom javára is talán egy kicsit át tudtam adni. Én ezért hálás vagyok egyszer a tanáraimnak, nagyon hálás vagyok a szüleimnek, és hát családomnak, aki ezt az egészet biztosította és a háttért lehetőséget teremtett. Kívánom, hogy még sokáig élvezhessd a munka örömét, és természetesen az unokát és a családot is. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt jártál. Részemről a köszönöm. És nagyon szépen köszönöm a Fehérvár Televízió nézőinek is, hogy velünk tartottak. Bízom benne, hogy jól érezték magukat. Viszontlátásra!